Sziasztok, én Dominik vagyok, és ebben a videóban azt szeretném bemutatni, hogy a Minecraftban hogyan kell berakni modot. Én most egy túlnéletet fogok berakni a Minecraftba. Nyissunk is meg egy böngészőt, az én esetemben Google Chrome, írjuk be too many items, úgy nekem 1.4.6-on van, 1.4.5-re is jó. Ups. 4-re is, szóval tök mindegy. Remek. És itt van az első találat. Menjünk rá. Elnézést, kicsit nátás vagyok. Igen. Na. Szóval fogjuk meg. Itt van, hogy download items, tune items, csak ezt nem tudom eltüntetni, hogy ne rohadjon meg. Itt van 1.4.4.5, 1.4.6, én az 1.4.6-osat le is töltöm. Ja, de várjuk. Remen. Ups. Szóval bejön az add file. Itt majd látni fogjuk a visszaszámlálást. 5, 2, oda, skip add. Ennek le is tölti nekünk. Én megfogom és kihúzom az asztalra. Így. Így. Szóval böngészőben nem is kell nekünk. Megnyitjuk. Ugye? Itt van minden ebbe a mappába. És most megfogjuk, és itt van futtatás. Beírjuk, hogy százalékjel a data százalékjel. Oké, és itt van, hogy ha Minecraftod van, akkor arra mész rá, ha pedig nem Minecraftot, hanem rendes .minecraft, ami az angol. Ugye itt van nekem ez a who.hu minecraft.net, rámegyek, bin Minecraft társítás WinRAR, megfogjátok, megnyitjátok a Too Many Items mappát, és ezt megfogjátok, kijelöltek, és behúzátok ide. Annyi. De én most nem teszem meg, mert már benn van. Már behúzod, be fogja másolni, és ennyi. Azt is megmutathatom, hogy hogyan kell skin berakni. Úgyhogy ugyanitt vagyunk, itt van, hogy mob, és kikeresed azt, hogy char.png. Ugye, itt van egy alap skin, most letöltötök mondjuk a Skindex, majd linkelem a videó alatt, Skindex, és letöltitek, én nekem már van itt egy letöltve, azt átnevezitek charre, szóval charre, ugye, nekem itt van ez a kis, ez, nem jó, látszik, homályos, na megfogjátok, ami itt van menn ebben, a Minecraft.jar-ban, azt kitadlitek, chart,
és ami itt van, meghúzzátok és megfogjátok és behúzzátok. Kész is van, cser PNG, és ugye látjátok, hogy az van ott, ami volt. Ennyi, ezután megfogjátok, megnyitjátok a Minecraftot, pillanat. Na mindegy, az a lényeg, hogy megnyitjátok a Minecraftot, és rá lesz ez a skin, amit akartatok, és persze a mód